Hát nem, de most már mindegy, itt vagyunk. Készen áll. Én nem futok, mert nem tudjuk, hogy mi a helyzet. De legalábbis készül. De azok kékek. Hol? Ott. De az nekik már elindult rég, tudod. Nem leszünk felejtő. Hát még egyszer mondom, a 11-es épület, egy szemetes épület, az az ellenfélnek a visszáll, hogy ezt lelőjék. 11-es, jó. Melyik volt? 10-es? Felkészülni! Indul! Mondom a feladatot. Jó, hogy utána megindultunk. Az anyám úristen itt. Jövök. Itt egy táska. Oké, kivettem, gyere Domi. Váltat, mennyi? Szép volt. Aztán beletolnámat is. Szép. Gyertek! Felett! Bevét! Szép! Azt a mindenit! Nyom. Vagy elterelni a figyelmünket, mert akkor minden ketten elmennénk erre itt, és akkor bemennénk a szobákba. Megpróbáljuk. Oké, mehetünk. Ez még szép volt, mert ti onnan, mi innen, ő meg innen. Itt kéne még egy párszor. Na ezt mondta, el kell terelni a figyelmet. Azt kéne megijedtem valami. Tartod egy kicsit bal oldal? Ó!
Az is meglőtt! Telivel. Ott mozgatni, hogy telivel szembe annál az ajtónál, elmegy balra. Aha. Ott megy. Sőt, az ellőhető, vágja. Mehet? Mehet. Megvan. Ezt leszereztük a gecibe. Értékű volt, gondolom. Az szép volt! Oké, egy tisztad le!